tusolása mellett most már vádemelésekkel sújtja. Ugye azért a nyomozóhatóság is egy picit elkésett ezzel. Már lassan évtizedes relációban késett el ezzel. És most milyen érdekes, hogy most, hogy a dolognak tétje lett, hirtelen eltűnnek a bizonyítékok, hirtelen megtalálják azt a nőt, aki eltünteti a bizonyítékokat. Tehát eddig maga a nyomozóhatóság volt az, amelyik elsüllyesztette ezt az aktát. Nagyon érdekes a saját bűntársaikra vadászni. Mi más tett ez a nő, mint amit a nyomozóhatóság tett eddig? Elsüllyesztette a bizonyítékokat, hát tulajdonképpen ez tök ugyanaz. Azért a bizonyítékok elsüllyesztése nem az, hogy valaki zsebre vág valamit, hanem egy kanapét. És fú, te jó ég, milyen lehetett ez a kanapé? Tele volt DNS-sel. Forog, gyomron forog tőle, hogy az elemi ösztönben valamikor a gyilkosság után egy UV-fénnyel végigmennek a francia ágyon, mondják át, hogy nem unatkozott a pali. Na most... Igen. Micsoda szörnyetek. Igen. A kis DNS-e. Sok lehet. De összetett. Nekem ami szembetűnő ezzel kapcsolatban, hogy ugye hullanak ki a csontvázak a szekrényből, vagy hát egy nyomozás során tulajdonképpen az egy csontváz kiborító folyamat. Már amelyiket nem lássák el, amelyiknek az aktái nem csúsznak be a fémszekrény mögé, amelyiket nem teszik egy doboz alá valahol, aztán nem kerül elő, amelyik 10 év alatt, meg 3 év alatt, meg fél év alatt eredményeket produkál, hova tovább nem történik vele az, hogy szándékosan elszabotálják a jelentkező tanúknak, hazudnak valamit, hogy menjenek haza, már minden rendben van. Ugye ez a nincs itt semmi látnivalózás, ahol éppen szemmel láthatólag van. Hogy ezzel azért most kezdenek talán valamit, miközben Orbán Viktor úgy tűnik, mint aki összeráncolta a szemöldökét, de kire is? A rendőrségre és a ügyészségre. Én nagyon szeretném kérni, hogy Orbán Viktor forduljon annyit, hogy a látóterébe a kibaszott Tuzson Bence is belekerüljön, aki amikor a Szőlő utcával számukra kellemetlen módon a pattársukat összefüggésbe hozták, olyan szinten eldobott igazságügyi miniszterként mindent a kezéből, hogy másnapra már egy jelentés volt az asztalán, amit ő maga írt, előbb, mint hogy hozzáférhetett volna arról, hogy nincsenek kiskorú áldozatai Juhász Péter Pálnak, vagy a Szőlő utcaiként elhíresült ügynek. És ezt előbb kijelentettem, mint hogy egyébként hivatalosan megindult volna a vizsgálat. Ja, hogy ilyen minőségűek a miniszterek, akikre az igazságszolgáltatás rá van bízva, én azt gondolom, hogy itt a tetejéig szaros homlokig az egész. Lehet, hogy Orbán Viktor még annyit fordulhatna, hogy a látóterébe ő maga is belekerüljön, és én nem azt mondom, hogy mondjon le, mert képtelen rá a csávó, mert így fogja a gyűrűt, vagy tudod, ragaszkodik ehhez a szarhoz, amit összeépített. Én csak annyit kérek, hogy pusztuljon meg a lelkiismeretében, hogy vegye észre, hogy mit csinál, mert én lassan kezdem elhinni, hogy ők nem okos, de rossz indulatúak, akik pontosan tudják, mit csinálnak, hanem néha elhiszem, hogy maga is elhiszi, amiket összehord. Lassan repetezik a hallgatásfala. Úgy tűnik, tesznek vallomást. 444 megírta, hogy máig vezető beosztásban dolgozik a Szőlő utcai javítóintézetben az a nevelőnő, akinek az egykori intézet is vallomása szerint tudomása volt arról, hogy az intézet igazgatója, Juhász Péter Pál megerőszakolja őt. Az akkor még kiskorú áldozat elmondása szerint, miután szólt a nevelőnőnek, az továbbította a jelzést Juhásznak. Ennek az lett a következménye, két másik gyerek megverte, és a nevelők ezt nézték. Tehát meg lett rendszabályozva, mint egy ajánlással élve, hogy fogja be a pofáját. Nekem különösen... És hogy a kölykökkel, a többi kölyökkel végeztetik ezt el. Igen, mint kápokkal. Hát vagy maguk is bejelentkezhetnek erre, tudod, ugye arról volt szó, hogy hát milyen hülyék vagytok ti, hülye ellenzék, hülye magyar emberek, hülye igazságérzettel rendelkezők. Hát ez egy zárt intézmény, de nem lehet bemenni, meg nem lehet csak úgy kijönni, ami már önmagában nevetséges ilyen mértékű korrupció mellett, hogy te bármire azt igen, mondod, de az igazgató, igen, csak az igazgató azt tesz, amit akar. Ha fogja a kölyköt, például berakja az autóba, kiviszi, eladja a testét, majd visszaviszi.
Hiszen ő az igazgató. Nem lehet. Még ki mondta meg azt Juhász Péter Pálnak, hogy ezt nem teheti meg? De ő szerencsére vegán, úgyhogy ő más intézmények, inkább gyermekotthonok lakóit árusította ki, nem Már pedig is. ennek a javítóintézetnek a gyerekeit, de a másik érv az volt, hogy hát itt csak fiúk vannak. És így könyörgöm, ha az ember eléggé tisztában van azzal, hogy a világ rettenetes hely és ezeknek a rettenetes dolgoknak vannak ilyen gócpontjai, amik a leszakadt települések, a nehezen élő családok, a bűnözőknek az élete, akár a börtön és hasonló intézmények közül jó néhány, ha nem is mindegyik, ahol bizony a rossz dolgoknak a sűrűsége per négyzetméter ott nagyobb valószínűséggel fordul elő. Én azt gondolom, hogy egy fiúkat tartalmazó javítóintézetbe senkit nem kell bevinni, senkit nem kell onnan kivinni ahhoz, hogy minden nap egy nemi erőszakot megtörténjen. És azért azt gondolom, hogy ez a rendszabályozás, ez, hogy mondjam, egy önszabályozó testület is lehet. Érted? Nem kell oda egy romlott felnőtt, hogy rendszeres, ha nem is nemi erőszak, de fizikai erőszak, az fellépjen, ha más nem a lakók legalább 10%-a között. Hát az 1968-as Ha című filmet ajánlom, ami egy angol elitkollégiumban játszódik. A mechanikus tarancs főhőse, a Malcolm McDowell ott futott be színészként, és hogy egy ilyen elitkollégiumban, de az elitje jár. Ott is micsoda kölcsönös megrendszabályozások vannak. Ott is a kiskorúaknak a nemi erőszakra kényszerítése az miképp van a nevelőtanárok részéről, és hát a történetnek a vége az, hát azért 68-as kultuszfilm, hogy a végén a Malcolm McDowell és a megalázott barátai betörnek, ugye a fegyverraktárba vagy a vadászpuskákat tárolják, és A cigány. mészárlásba kezdenek. Mielőtt tovább megyünk, Orbán Viktor bocsánatot kért Ursula von der Leyen-től, most olvasom a hírt. Ti láttátok már? Egyrészt bejelentette, hogy járnak. Orbán Viktor és Ursula von der Leyen mostantól egy párt alkot. Úgy fogalmazott a miniszterelnök úr, hogy igen, ő és én egy pár vagyunk. Azt hiszem azt írta, hogy ő és én egyenlő mi. Ezzel próbálva utánozni a Selyem-majom nevű ellenfelét, aki nem tudom ki lehet. Tehát megkérte a kezét, és azt is kifejezte Orbán Viktor, hogy ha Ursula von der Leyen az ő felesége lenne, már miniszterelnök volna. Én azt mondom, hogy ez valamennyire egy haladás. Ne tőlem kérdezze, én nem az orosz, én a magyar kormánynak dolgozom. Így reagált Szijjártó Péter az ATV Egyenes Beszéd című műsorában, amikor arról kérdezték, hogy ha, mint mondja, csak az EU akar háborút, akkor Moszkva miért hatol be drónokkal és hajókkal a NATO tagállamok felségterületére. A műsorvezető szembesítette azzal is, hogy amikor Orbán Viktor arról beszél, hogy Brüsszel be akarja vinni Európát a háborúba, akkor ugyanazt mondja, amit Vladimir Putyin. Erre Szijjártó felháborodottan azt válaszolta, hogy őt nem érdekli, hogy az oroszok, a barbadosziak vagy a bermudaiak mit gondolnak, hiszen kicsinyes, beteg dolog azt nézni, hogy miben vág egybe két ország álláspontja. Az interjúban az is felmerült, hogy Szijjártó kit vagy mit ért pontosan Brüsszel alatt, mire azt válaszolta, az európai mainstreamet, Magyarország és Szlovákia kivételével minden uniós tagállamot. Végezetül Szijjártó elmondta, hogy Szlovákiával meg fogják támadni azt a most bejelentett EU rendeletjavaslatot, miszerint 2027 novemberére kitiltják Európából az orosz olajat és földgázt. Szijjártó Péter fel van háborodva. Én nem az orosz, én a magyar kormánynak dolgozom, fogalmaz. Nos, ez nem egyértelmű. Finoman szólva nem egyértelmű. Amikor itt zajlik a szomszédunkban egy háború, ami történetesen Oroszország szomszédjában zajlik, és Oroszország robbantotta ki, Oroszország az agresszor, és ez a háború nagyobb háború, mint a második világháború óta bármelyik háború. Akkor ebben a háborúban, ennek a háborúnak a megítélésében közös platformon lenni Oroszországgal, az igenis elmond valamit Magyarországról. Az nem mellékes, az nem kicsinyes dolog azt nézni, hogy ennek a háborúnak a megítélésében, ebben a háborúban Ukrajna szerepének a megítélésében, Ukrajna keleti megyéinek a megítélésében, azok
to claim you are the fastest. This won't be the last time you'll face nitrous oxide. We will meet again. Sorsának megítélésében a magyar álláspont megegyezik az agresszor Oroszország álláspontjával, az legalábbis problémás. Azt érdemes szinkronba hozni. Orbán Viktor minden évben, amióta hatalmon van, találkozik Vladimir Putyinnal. Magyarország és Oroszország kapcsolata nem egyszerűen baráti. Magyarország és Oroszország szövetségesek. És ebben a vonatkozásban nagyon is fontos, hogy Magyarország és ilyen módon Szijjártó Péter mit gondol erről. Nagyon érdekes, hogy amikor Szijjártó Pétertől kellemetlen kérdeznek, akkor Szijjártó Péter elveszíti a külpolitikai érdeklődését. És azt mondja, hogy őt nem érdekli az, hogy mi Oroszország álláspontja.